Képzeld el, egy háború, ahol nem csak tankok és ágyúk döntenek, hanem olcsó, tömeggyártott drónok. Ukrajna 2024-ben már mintegy 1 millió drónt gyártott, és 2026-ra további milliós nagyságrend a cél. Az évi 5 milliós kapacitás azt jelenti, hogy naponta több ezer, akár tízezrek is legördülhetnek a gyártósorokról. Ezek a kis, innovatív, relatíve olcsó FPV és kamikázé drónok nem csak felderítenek, megsemmisítenek páncélt, logisztikát és lőszerszállítmányokat. Szakértők szerint a kis drónok ma már a fronton tönkrement rendszerek és járművek többségéért felelősek. Pontosan hány ember életet is oltottak ki dróncsapások? Nincs egyetlen központi, megbízható összesítés. Annyi biztos, hogy a technológia hatékonysága súlyos emberi áldozatokkal és infrastruktúra rombolással jár. A háború jövője itt van, és zuhogva repül felettünk. Iratkozz fel, ha érdekelnek ehhez hasonló érdekes videók.